már le Kitty azt a kartonnal. Haló! Forog szembe! Kitty! Nem erről volt szó, fog, kiszed, ki akarjátok. Gyerünk! Na! Könyökére jobban! A könyök! Na! Gyerünk már! Vedd azt a kart a jobbon neki! Gyere! Miért nem mersz ráforogni arra karra? Ásd meg a fejét! Itt kéne egy pont. Azt a kard vedd már le onnan, na! De miért állsz meg belőle? Na! Kérem a kedves bírókat, hogy a bírói öltöző kulcsát juttassák el a helyszínre. Meghallgatom a... Melegíti arra egyébként. Azt fölnyúlt, eszembe, magadszor meg ráfog, vagy másodszor ráfog. Nem kell sok mindent. Megint azt tudod, kifogod erre belső lábra. Vedd le a kartonnal! Na, de tovább! Tovább! Gyere ki mellé! Üsd föl ott a karton, hogy nyomd el a fejét! Gyere! Itt egy kicsit keményebben, agresszívebben a kart! Gyerünk már! Vedd le! Gyere, vágjál bele, gyere mellé! Nem jó? Vissza! Maradj ott, ne jöjjön mögé! Ne engedd el! Gyere vissza! Nem engedem! Forog Kitty, ne jöjjön mögé! Állás lesz mindjárt! Ne engedd el! Kitty, nézd rá! Kitty! Miért indítasz bele olyan, ami nincs előkészítve? Rá se forogtál! Vedd le megint, Kitty! Ne engedj abból, vedd le! Hallod? Gyere mellé és gyere, vágd meg! Vedd át a fejed erre az oldalra! Vágd meg lefelé! Tovább! Tovább! Gyere, gyere, gyere! Gyere, Kitty! Gyere, gyere, gyere! Tovább! Gyere tovább! Kezére nyújt vissza és lögd meg seggel! Gyere már!
Jobban Kitti, ha ráfogsz rá, ha ráfogsz teljesen forogra, nem kell ilyen, vagy teljesen, és onnan vissza egy lábra. Erő! Nem kell, visszaforgasd azt a bal! Ne legyen alatta, Kitti, nem jó! Ne nyúljon alá! Hallasz? Nem jó! Mozgass meg, Pusi! Mozgass meg! Hátra a láb, érd meg! Hátra a láb, gyerünk! Rakd oda már! Kitti, rakd már oda azt a kezed terhelésre, nyomd oda, rányúlhat! Kitti! Terhelj már lefele! Már most!